Tavaly decemberben rendezte meg a Tolna megyei szakképzési centrumhoz tartozó Hunyadi Mátyás vendéglátó és turisztikai technikum és szakképző iskola a 6. Snitta Sámuel emlékverseny selejtezőjét, ahol a dél-dunántúli régióból 4 csapat vett részt. Az indulók közül végül a szekszárdiak bizonyultak a legjobbnak, így ők jutottak tovább az országos döntőbe. A diákok már nagy erőkkel készülnek a március 22-23-ai megmérettetésre. Egy jó pár hete tart a felkészülés. Eleinte elméletbe átvettük azokat, hogy miket fogunk készíteni, milyen féle konyhai eljárásokkal és technológiákkal. Most már abban a szakaszban vagyunk így a versenyre való felkészülés kapcsán, hogy elkezdtük a gyakorlatban is ezeket az ételeket lefőzni. Mindenféleképpen egy erős mezőnyre számítunk. Az elméleti tesztfeladatok eredményeit ugye mindenki láthatta. Arra számítunk, hogy nagyon felkészült csapatokkal kell majd megküzdenünk, de igyekszünk kihozni a maximálisat a tudásunkból, és nem szégyent hozni, hogyha már mi szervezzük ezt a versenyt. Az ilyen nevesebb versenyek mindenféleképpen hozzátehetnek, természetesen az iskola hírnevéhez is, de egyidejűleg az ember saját karrierjét is megsegítheti ezzel, hogyha egy ilyen neves eseményen sikerül magas eredményt elérnie, az nagyban hozzásegíthet egy magasabb pozíciónak a megszerzéséhez is. A versenyt olimpiai világbajnoki helyezésekkel rendelkező mesterszakácsok és mestercukrászok, valamint a Snitta Sámuel Egyesület által kijelölt szakemberek zsűrizik majd. A verseny kétnapos, a szerdai nap délután fognak megérkezni a csapatok, a felszolgálók 7 pohárba fogja kitölteni a pezsgőt. Ennek a nehézsége az, hogy egyenletes pohártörtés valósuljon meg, illetve 3x20 eszközt kell felismerniük, ami az étteremben egy különleges eseménynek számít, mert nem mindennapi eszközöket fognak ők itt majd felismerni. A szakácsok pedig sajátát fognak keverni, a zsűrinek 2 adagot fognak tálalni, a 3. adagot pedig az úgynevezett diszplére fogják majd felhelyezni a bemutató asztal, és ott lehet majd őket megcsodálni. A cukrásztanulók pedig tortát fognak majd burkolni, illetve marcipán figurákat kell készíteniük, és csokoládélapra pedig írniuk kell. A 2. nap korán reggel kezdődik majd a verseny, a szakácsok fogják legelőször elfoglalni majd a bázisukat, ahol 5 fogásos menüsort kell majd készíteniük, ami a fix, az a fogas, mint meleg előétel, és a főétel pedig a szarvascomb. A felszolgálók eközben menükártyát fognak készíteni, díszterítenek, illetve fölkészülnek majd a vendégek érkezésére, ami majd 1 órakor fog megtörténni. A cukrászok pedig elkészítik a tányérdesszertet a menühöz. A csütörtöki nap délelőttjén szeretnék egy kicsit még színesíteni, szakmaiabbá tenni ezt a napot, és 5 vendégelőadót hívtunk. A Snitta Sámuel még egyesület célját és történetét dr. Kovács Mihályné, az egyesület ifjúsági tagozatának vezetője fogja majd előadni. A hungarikumokat Szakács Pál, a még egyesület tagja, kelet-magyarországi régiónak a vezetője fogja majd prezentálni. A vadakról általában, étkezésben való felhasználásukról Polonkai Mihály, szintén az egyesületnek a tagja fogja majd ezt prezentálni a kedves látogatóknak, illetve a szekszárdi borvidéket fogja bemutatni Takler András. A csütörtöki napra szeretettel várunk mindenkit, főként a szakmabelieket, de minden érdeklődő szeretettel várunk. Az emlékverseny névadója, Snitta Sámuel, az éttermi munka magyarországi reformere volt, ezért bár a cukrász és a szakács szakma is a verseny szerves része, a pincértanulók munkája nagyobb súllyal szerepel a megmérettetésen. A verseny célja, hogy minél közelebb hozzuk a szakmát az emberekhez, a szakmabeliekhez, azt, hogy tudja értékelni mindenki azt, hogy nagyon szép és jó szakmát választottunk, és kiemelkedjenek a mezőnynek a részvevői. A verseny által. Nagy örömünkre szolgál, hogy a verseny méltó helyszínén adhatja az iskolánk, hiszen az épület, maga a technikai feltételek is minden adott ahhoz, hogy ez egy méltó helyszínnek bizonyuljon.